Hare Krishna, kedves Bhakti Yoga csoporttagok. Egy pár gondolatot mondom nektek, mindjárt egy kis intro után a világ megváltoztatásáról. Hát most látjuk, hogy nagyon sok minden probléma van a világban. A rossz irányba megy, hogy látjuk, hogy itt van a koronavírus, ami kontrollálja a szabadságot, és válságok, és ez minden még lehet csak a valaminek a kezdete, mert gyakorlatilag, hogyha emberek nem követnek Istennek a törvényeket, vagy az akaratát, akkor káosz következik az ember életébe. Csak nézzétek a YouTube-on, Facebookon, mennyi katasztrófa van, mennyi sok háború van most a világban. És nyilvánvalóan biztos azok, akik itt vannak már a Bhakti Yoga csoportban, szeretnétek jobbá tenni ezt a világot, hogy ne legyen ennyi szenvedés. És akkor erről egy pár gondolatot mondanék egy pár perc alatt, hogyha meg akarjunk változtatni az egész világot, hatni, akkor ez nem csak abból fog állni, hogy alakítjunk ENSZ, vagy valamilyen szövetségeket, ami védi embereket, állatokat, és hogy tovább, az kevés hozzá, mert a probléma a karma, mert van ezek a katasztrófák és a többi jelek kettő dolgot csinál, képviselnek. Egyik ez a karma a világnak, a másik figyelmeztetés, hogy rossz irányba megyünk, és változtatni kell az életmódunkat. Ezért ahhoz, hogy megváltoztassunk a világot, meg kell változtatni a saját belső világunkat. És a gyors változtatás kezdődik azzal, hogy halljunk, kapjunk a tudást. Itt ezzel kezdődik Krishna Bhagavad Gita-ban már második fejezetben magyarázza, hogy buddhi jóga, ez azt jelenti, hogy vagy karma jóga, buddhi jóga, hogy embernek tudás nélkül, hogyha cselekszik, akkor csak karma bandana, akkor el fog tévedni a karma szövevényébe, és gusba lesz kötve karma által. Viszont, hogyha használja ember a tudást, akkor fordítva, akkor karma bandana pramocsate, megszabadul a karma bilincseitől, vagy a gústól, és akkor változtatni fog a világot. Szóval saját magát, és a saját egész világot. Ezért először kell hallani. Utána hallás által szerzett tudást alkalmazni. És mellette, hogy halljunk, tanuljunk, vibráljunk Hare Krishna mantrát. Ugye nagyon kedvező reggeli idő, ez a napkelt előtt főleg. Én most télen könnyebb lesz, mint nyáron, mert később kell a nap. A Brahma muhurtában, amikor jóság vagy szatva guna van, dominál a világban, és akkor, tessék? A leckét nem tud megtartani? Ma? Igen. Megtartunk a leckét is. Jó. Átdobom, mindjárt leverszem. Jó, oké. Okay. Szívesen. Okay. Akkor, ja, mindjárt leckét is fogunk tartani. De lényeg, hogyha halljunk, és vibráljunk Hare Krishna mantrát, nem kell várni semmire, csak vibráljunk Hare Krishna mantrát, próbáljunk ezt figyelmesen csinálni, hogy ha figyelmesen csináljunk, akkor változik az a mi életünk, és mi tudjunk így, minél többen gyapázunk, vibráljunk Hare Krishna mantrát, egyszerre, minél több ember, annál jobban fogunk hozzájárulni, hogy változni fog a világ. Magába, hogyha nem csináljunk semmit, egyre rosszabb lesz. A pandémik, látjátok, ez behúzódott, utána még, hogyha emberek nem változtatnak, mert ez egy figyelmeztetés, változtass meg az életedet, akkor még lehet atomháború és bármi más, még rosszabb.
a jobb nem lesz magától. De hogyha mindannyian itt, akik Bhakti Yoga csoportban van, egyszer csak kimondjátok, Hare Krishna, az már jó. Egy kört 108-szor mondja az egész mantrat, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, akkor és hozzájárul a világváltoztatáshoz és a saját belső világhoz, elsősorban mind először ezt kell változtatni. Szóval megkérnék minden Bhakti Yoga tagot, aki még nem vibrálja Hare Krishna mantrát, vibráljunk Hare Krishna mantrát, és változtassunk az egész saját belső világukat, és ezáltal az egész világot. Jó, röviden ennyit, majd folytatjunk, és találkozunk rövid időn belül veletek. Köszönöm szépen, és sok szerencsét kívánok, és ugyanakkor még egy utolsó dolog ezzel kapcsolatban, hogyha reggel azzal kezdjünk, hogy vibráljunk Hare Krishna mantrát, a tudatunkat rögtön bevilágítjuk, megtisztítjunk, mint a fogmosással lesz egész nap, kellemes az illatunk, kellemes a gondolatunk, lesznek frissek. Szóval ez is jó frissíteni az alvás után, amikor a szájunkban van fölösleges, furcsa illatok, érzünk. Ugyanaz van az elmében, tegnapi nap és az éjszaka miatt, így pedig legjobban felfrissítjük a tudatunkat a Hare Krishna mantrával. Köszönöm szépen még egyszer, és majd folytatjunk. Hare Krishna!